tésztikát, hogy izgalmasabb legyen. Te jó Isten! Sokan vagyunk izén azért ágyon. Nem ez sok siker, kinek olyózzál, légy szíves. Atya világ! Ekkora hülyeséget csinálni, te jó Istenem! Áj, Luis, bassza meg! Kurva élet, ettől féltem! Ez az És én kapok büntetést, de nem is csináltam semmit! Bőven előtted voltam, Bazd meg! De megforogtam! De belém forogtál, én kapok büntetést! Megcsúsztam azabba és összeértünk, ott már forog. Nem bírom bevenni a kanyarokat sebbe a setup-ba. Atya világ! Vége nekem. Na most velem baszták ki, Gabert. Hát kipörögtem, nem tudtam mit csinálni. Nekem is vége ezzel az áthajtásossal. Ilyen faszokó játékot bazd meg! Még őlem nekem azt én kapok büntetést, ha? Gyerekek. És hát nem bírok beállni egy kanál, lesül a bőr a pofámról, gyerekek, hogy ilyet csinálok. Te is ember vagy. Nagyon nem lehet menni így. Take what you want, we'll play more. Dance FM. Dance FM. 189.5. I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Looking at the radar, we predict Your love pours down on me, surround me like a waterfall. Nem fordul az autó, vágod? And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Ki van boxba? Én. Nem beszélve a féktávjaimról, nagyon figyelz Attila, mert... Ha nagyon szar vagy, megköszönném, ha... barátilag... mondjuk... Mindjárt úgy is megelőző, mert... DRS zóna max. A lágy is már nekem sárgácska, hát akkor a szuper milyen állapotban van? There's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Luis a harmadik? Akkor én is mindjárt kilépek Persze, volna. hogy amikor büntetést kaptam. Harmadiknak ír. Tudom, de az nem harmadik, hanem utolsó. Csak most fog kimenni a boxba. There's no stopping us right now. Szántörésem is van már. Nagyon fasza. Én is megcsúsztam, tehát ez... Us right now. Mi lett volna, hogyha van setupon, bazd meg? Ez a nap, Istenem. És az edzésen még észre sem vetted, Gabi.
De ez is akkor hogy fordultál oda? Nem tudom. Menjél, Úgyhogy menjél, most menjél. teletankol nem tudok menni. Hát ez a verseny ez Under és Fred között fog eldőlni. Na menjél, hát vagyok. De a lágyak is már neked milyen Gabi a lágy? Mert nekem már sárgú rendesen. Már boxban a is voltam azóta, összetört a szárnyam. Dance FM. Luis, milyen a lágyad? Under került a pályán. Fred megnyerte. A lágyam? Hát szar. Törte a szárnyát, nem láttad? Törte szerintem. Akarsz Jó menni? kopott? Hát, hogyha kopottak a gumiaid, elengedhetsz, mert nekem frissek. Hát színeződik már nagyon. És még a lágy is kopik rendesen. Lágy. Istenem. Körbeérek, na? Jó, hát ez Fred megnyerte, ez ennyi volt. Ekkora bakit soha nem csináltam még. Mi volt? De nem, de azt mondtad, hogy két autó megy már egyszerre mögöttem. De mellettem, most az hogy? Hát ez a váltó is, gyerekek. Nem ez ész a szárnyad, egyben van még? Nem. Nekem még fullos a szárnyam. Nekem egy kicsit letört. De hogy lehet ilyet csinálni, hogy nem rakok be setup-ot, Geci, ezt valaki magyarázd le. Hát ez nagyon... Úgy csúszik az autóban. Remélem lesz safety car. Attila, hogy van a lábod? Tessék? Hogy van a lágy? Szar, nagyon szar. Én lágyat is teszek vissza. Nem értem a fupernek. Azt a legvégén akarom. És még mixármat nem ismerek kapcsolni, mert tudja, hogy megforgok. Ahhoz képest Gaber leggyorsabb tört. Friss szuperlágyukkal. Vannak azért drámák, az én drámám Monzába, Gabi utálja ezt a pályát, ráérez ma. Én jogtalanul kaptam büntetést. Hát igen, jogtalanul, mert igazából ha magamban nézek, akkor én érdemeltem volna, bár az egy dolog, hogy csúsztam. De még egyszer mondom, igazából versenybalesetnek titulálna. De akkor sem, hogy azt kéne, hogy én kapja a büntetést. Tehát Isten az a játék ez egy... Faszol! Talán becsületből végigmegyek, de... Nekem plusz egy box nekem. Figyelj, egy pontot kapsz. Hát azért egynél talán többet. Főleg úgy, hogy Gabi azt már összetörte. Dance FM. Talán be tudom hozni egy 5. helyig, talán. Úgy számolok, hogy max 5. Már 2 pontot biztos kapsz.
Most érem utol Nemeziszt mindjárt. Nemeziszt már nem lesz egyszerű megelőzni, úgyhogy neki van beállítása. Nemezis hanyadik? 7. Undercovernek biztos tört a szárnya, Louis. Már volt boga. Talán. Már hiszem. Undercover. Aha. Annyival nem volt előttem. Hát Előttem. akkor nyitom, hogy tört a szárnya. Looks like the car behind has a small amount of damage to its front wing. I don't think it's affecting its performance, so keep pushing. Óvatosabban Hoppá, kell az én szárnyam is kigyorsítanak tört már. végre valahára. Teljesen? Teljesen tört? Hát nem teljesen, de tört belőle. Milyen nehezen érek rá egy Nemeziszre, már te jó Isten. Az utolsó harmad nagyon rossz alapszatáppal, az első kettőben még úgy, ahogy lehet menni, de az utolsó harmad katasztrófa. Úgyhogy üres autóval jó volt. Undercover összetör, kidob, Undercover kicsúszott. Össze is törte? Nem tudom, de szerintem én most megyek frissgumikért szerintem. A lágyat, igen. Pereznek mekkora előnye van? 18. Megnyerte. Voltál skinboxba, Attila? Nem. De az biztos a szuperlágy Nekem ilyen... így már 3 box, az biztos. Már egyszer voltam ki, meg még 2 szekek. Szerintem a szuperlágy most lesz nagyon-nagyon pocsék. Olyan féktavokat kell vennem ebben a beállításra. Már csak azért is egóból behozom. Hát még talán nem ez is meg akarom fogni meg téged. Jó, de én is voltam már egyszer kint. Úgyhogy még 2-szer megyek ám, ti meg már csak egyszer. Az meg Nikó, annyira nem tudom, hogy fékezel, hát. He. Undercover nagyon lemaradt. Step away from the vehicle. Undercover boxba. Ja nem. De. Gyerek, mekkora forgalomba vagyok. Durva. Nagyon durva forgalomba vagyok. Mögé jött vissza vagy? Nem, még nem jött vissza sehova. Persze nem akart levárni minket? Nem unalmas ott egyedül elad? Új Nikó, miért fékeztél? Hát menjél ki cserélni, hát sokkal többet veszítesz, mint a kivenné boxba. Louis, mikor tervezett a kerékcserét? Hamar, nagyon hamar. Nem lesz ebből a 13. kör. Ajjaj, sok. Mennyire van mögötted a... Én vagyok tőled, hogy 22-re. De És- és nem mikor visszagyere. És Undercover? Undercover nem tudom. Nem tudom hanyadik. Ez mi volt? Nem ez is. Ledobta. Undercover-t ledobta. Nem ez is törtél? Vagy mi volt az, ami Én nem fölvert a kocsit? törtem. És mix egybe megyek mögött, próbálok így előzni, és spóroljak.
Ember. Bocs. Pedig semmit nem vettem fel a futamból, pedig olyan jó futamon van. De ez mi? Nem mentek Gabi, te el. mit tettél fel? Milyen gomint vagy? Én? Aha. Superlány. Már egy plusz boxal vagyok, vágod, de már negyedik vagyok. Tehát ti még hányszor mentek ki amúgy boxba, Luis? Kétszer? Még kétszer, aha. Még nem voltam. Még 4 kört kéne Nem kibírni is el. figyelj olyan rossz fel az alapsetappal, nem? Itt vagyok mögötted. És Pix 1-be megyek, jó, hogy eszembe jut. Megforogtam. Csúszik. Én tartok amellett, hogy egy box, plusz box többet ér. Többet hoz, mint a szenvedsz. Passza, megforogtam. Jól van, ügyes. Ne! Ó, és meg fog büntetni, Luis, mert hozzád értem. Bottam. Hát ezt nem hiszem el, komolyan mondom, nem hiszem el. Megbünteted? Meg hát, bazd meg. Tehát hát szegény Ja. ember tényleg az ág is húzza, hallod. Nincs setupom ja. is. Épp, hogy hozzád érek, forog szóra van, és engem büntet Pedig meg. hallod, Menjen láttam, hogy ezt még direkt be is fékeztem, hogy na akkor menjünk a fékezet. most tedd a bohátát. Kilépsz. Dance FM și Lollipop te provoacă la Én te full ideg. Vino la cea mai neconvențională Fred's boxban volt. începutului de an. Rebelion pe arcă. Ott lehettem volna a harmadik helyen, erre mi van? Penalty, persze. Na Az arra meg még az az anyádat. Semmi baj, de hát. De tényleg még rá is szokostam a fékre, mert láttam, hogy jössz, mondom, akkor inkább legyek láthatatlan, nem tudom miért többbe. Ugye nem ez hiszen meg rajtad, mire át, meg mire utolérlek titeket, utolsó tudlak érni. Tehát né 60-nal döcög, bazd meg, ti meg már izébe vagytok. Most jöttem be a boxba, azért forogtam meg, mert elkoptak a gumik. Épp, hogy bejöttem Tóbiás meg Nikó elé, épp, hogy. Nem, Tóbiás meg elég. Nem ez is, mennyire vagy mögöttem? Fogalmam sincs sokra. Még Attila is ott lett volna már, bazd meg, nem hiszem el. Se face pe la piscină. Powered by Dance. Tényleg, ma egy meccsen elmegy a 20 000-es tippixem, akkor elmerakok setupot. Mi jön még, bazd meg? Powered by Dance FM. Milyen gumit tettél föl? Nem ez is. Hát lágyad, nekem szerintem kétszer még ki kell mennem. Ondernak is, vagy neki már csak egyszer. Nem, még kétszer, még én húzom. Nagyon meg fogod szívni, Attila. Hát figyelj, a Nemesis előtt vagyok 28-al. Max egy defekt tud kibaszni velem. Én nem értem, hogy mi kell még nekem, hogy ne szopasson. Nikó kérlek, nagyon figyelj majd. Hallottam is, hogy mondod, hogy megcsúszt, és direkt fékeztem, hogy nehogy beléd menjek, és csak hozzád értem egy picit, de már beadja. Menjen a szabálytalan boltba. De most erre kell várni. Nemesis értél hozzá. 35 perc másodperce van mögöttem. Valahogy még Luis meg tudnám verni, de jó lenne. Attilát már biztos nem verem így meg a Precet. 35-tel vagyok Nemesis előtt. Ó, hát az. Én meg a Nemesis mögött vagyok. Valaki menjen bele a falba. Ne haragudj. Valaki menjen bele a falba. Nagyon elkoptak a Bocs, Nikó. lájak.
Szerintem ilyet azért nem. De ha mondjuk én leszek szellemautót oda, tuti második helyem, akkor megmarom magam, az biztos. Viszont érzed, hogy kijöttem a harmadik körbe szuper lágyér, és mostanra fogott el. Nagyon. Legyen egy kis pozitívum az alapsetupban. Rossz Mikó. Most jön a taktikázás. Nem ez is mikor mész megint a boxba? Nem tudom, mert megint letöltem a szárnyam. Robert 15-re vagyok előtted. Mindjárt előttem lesz a aggódj. Én nem tudok menni ezzel a gumival. 10 kört beleraktam majdnem ebbe a szuper lágyba. Nem? Rólam tört. Listen to nobody. Nobody else but Dance FM. Take the car ahead and keeping fuel back for the end of the race. Mezis, te is boxba voltál? Aha. Traktál fel? One of the McLarens. Szuper lágya. De te már mész ki többször? Dehogy nem. Negyedik vagyok. Na a 12. körben vagyok, most fogyott el totálisan a lágy. Mindjárt lekörözőbb az. Én már kétszer voltam boxban. Én is, az áthajtásossal. De nagy szerencs. Igen, mert feltartottál minket ebből a gép, úgy érzékel. Most jöttem ki kereket cserélni. Bőven visszajött. Hát most ezt nem akarom elkapkodni. Remélem a netem is úgy akarja. Hát a netem is úgy akarja. Csak érted, nekem ez a második hely nem tesz boldoggá valahogy. Dehogy nem, most igen. Nem. Már előbb is ezt mondtad, hogy most igen. Hát, verseny elején is. Ugye, hát a legjobbat tudom kihozni belőle. De őszintén szóval harc nélkül, tehát... Nem ez vissza, azért keményen megtaláltuk így egymásra, hogy nincs setupom. Meg nem, egyszerűen nem bírok koncentrálni, minden kanyarat elrontok. Jó, vadonatúj lágyon vagyok. Én 12-t mentem a lágyon. Hibázhatnál már egyet, mert idegesítő. Safety car, jól jönne. Azonnal menni a box. Mikor nem akarod bevállalni? Az nagyon komoly lenne, gyerekek. Mit is kapsz már? Nézd a 2 pontot. Az nekem mit érne most egy safety car? Üres autóval megmerem kockáztatni, hogy 1-2 tized az eltérés csak.
a setupon meg között. Így, hogy Nemesis mögött megyek fél másodpercen belül körök óta. Nagyon fog kapni a gumit. 55-tel van előttem perec. Agyonver benni. Jó, de most így mellé álltam a szerencse. Attól függetlenül, hogy ő a leggyorsabb itt. 89.5 Dance FM. Vágásokkal kell figyelnem, mert majd 4-5-ször kiírta. Milyen a legjobb köröd, Gabi? Csak kíváncsiságból kérdezem. 1.45.4. Neked? Most megyek. Tehát értelemszerűen a kopott lágyal nem tudtam kihozni, azért kérdezem, hogy tudjak viszonyítani. De nekem ez egy 5 kör lezőtt, mindjárt fölrakom X3-ba, csak valahogy át kell raknom magam, nem ez hiszen. Csak nagyon nehéz. Tárga zászló a harmadik szektorban. Itt nem ez is, bazd meg. Így nem fogjuk tudni megverni őket. Nem fogjuk tudni megverni a többieket így. Várom Tóbiás, mikor megy boxba. Még a Tóbiás meg a Nemesis meg lenne, akkor 4. lennék, bazd meg. 46-0, nem vagyok gyors. Tehát én Gabiékhoz mérem magam. Nekem egy 47-2. Tobiással szembe szeretnék egy kis előnyt, 4 volt és most olyan 7-re növeltem 2 kör alatt. Mindig pont a DRS zónára maradok le, az meg nem ez is. Attila, hogy a safety-ket meg tudnál nyerni? Nem. Mi? Louis, ne csinálj, gondolkodj a bajnokságban. Én örülnék a legjobban, de... legyen már valami értelme. Na most figyelj, ha átlátszóvá válok, akkor mit csinálok? Ki megy előtted, nem ez is. Itt vagyok. Hallod, miért vegyem a csatánkat amúgy? Már rég venni kellett volna. Most már mindegy, nem veszem. Elfogyhatnának már gumiaid, vagy valami. Nekem is csak azok, de az alapsetup egy kicsit jobb. 1.45-1. Valamit javultam. Mit megyünk, nem ez is azért, nem? Komod le! Ott a szánytörés, na most megveszem. Félek, hogy büntetés kapok várod annyira. Attól függ, hány FPS-sel veszem. 30 giga nem biztos. Ez mi? Hogy forogtam meg? Bazd. Az a szánykörés, minden. Nagyon jó. Kurva engedd bazd meg akár. Hogy forogtam meg, ezt nem tudom. Nyilván innentől kezdve nincs értelme. Ne lépj ki. Nem lépek ki. De miért nem megyek már rád? Miért nem megyek? Nem lépek ki, csinálok nektek egy safety car. És megvan, Nemesis! Figyelj, innentől kezdve nincs értelme, hogy azt, hogy 4 pontot kettőt kapok, tök mindegy. De nekem elmegy az előnyöm. Mi lenne? Domoznál presszet? Dehogy is vagy, ha belehibázok, az Gabi lenyom. Én nem kérek az ilyesmibe, én abban a pillanatban Alt F4-et nyomok, az kurva élet.